Santo Padre. Buongiorno. Piacere riceverla. Jobban tud magyarul, mint én spanyolul. A magyarok történetéről szól, és Nagy Lajos királynak készítették a 14. század elején. Ez annak egy díszkiadása, díszmásolati kiadása. Questa è una facsimile di una cronica illustrata. Hogy az Árpád-házi királyok mit tettek a korábbi È illustrata sulla storia degli Ungheresi che aveva come scopo di mostrare úgynevezett Matyó hímzéssel készült. Ugye az ördög egy mennyasszonytól elrabolta a vőlegényét. Ördög, jó, hogyha telerakod most virágol a kötényedet, akkor visszaadom a vőlegényedet, és akkor kihímezt. spiegato la leggenda che questo motivi, Matteo, proviene praticamente dal tempo in cui la soluzione sarebbe che tu riempi il tuo veste con questi motivi, così Ezek pedig húsvéti tojások. Van egy magyar népszokás, hogy húsvét hétfőn a mano c'è una questa In arte ilyen Szent Questi István. sono Ezt gli aumenti di a Stefano. Szent Atya kérte a budapesti beszédében, hogy kapjon. a memoria. Jól emlékszik még. Nei nostri uffici, nelle nostre scuole. E questo Ezt mi itt készítjük helyben, és ez tulajdonképpen mit is ábrázol? Ez egy párbeszédet, Igen, amiről beszélt. E questo è molto bello perché a me fa pensare che soltanto in un caso è lecito guardare una persona dall'alto in basso, soltanto per aiutarla a sollevarsi. Szentatyának nagyon tetszik ez. A me questo mi viene a cuore. C'è di quest'anno che ho firmato oggi per lei. Ez a béke világnapjára készített üzenet, amit ma Szentatya önnek Grazie tanto. ezt egy tanító hivatalat az írásai, amiket kiadott ő pápaságban. Érizli. Signora, Nagyon köszönöm. piacere. Grazie, messi.